most a harmadik népmesemondó találkozó zajlik, immár másodszor Kisbacomban, mert tavaly a második is Kisbacomban volt. Tavaly előtt indult ez a rendezvénysorozat, akkor Csíkszentdomokoson tartottuk. Azért mondom így, mert a Benedek Emlékház, aminek képviseletében mi most itt állunk, társszervezője a rendezvénynek, a főszervező a Szóperencia Egyesület, és nyilván aztán sokan csatlakoztak még ehhez a rendezvényhez. Népmeséről szól, mesemondásról szól, élőszavas mesemondásról szól, és nyilvánvalóan Benedek Emlékház apropóján Benedek Elekről is szól, akinek a helyét és szerepét keressük és találjuk meg évről évre egyre több ponton ebben a teljes népmesei rendszerben. A programot tekintve a tegnap, tehát péntek délután a gyerekeké volt a főszerep, élőszavas mesemondásban hallgathattak meséket határól, innen is túlról érkező mesemondóktól. A mai nap pedig a délelőtt az a teljes mértékben szakmai volt, irodalomtörténész, néprajzkutató előadásait hallhattuk, és délután folytatódik könyvbemutatóval a rendezvénysorozat, illetve ma este is lesz, az már inkább a felnőtteknek szóló mese kocsma rendezvény. Hát azt kell tudni, hogy én mesekutatónak számítok, és már nagyon régóta tanítok Budapesten a Hagyományok Házában lévő magyar népmese, mesemondás hagyománya tanfolyamon, úgyhogy a mostani kortárs mesemondók többségét tanítottam. És ebből kifolyólag ugye alapvetően ez a találkozó nem csak erdélyi mesemondókat tömörít, hanem ide sorakoznak be magyarországi mesemondók is, több szervezettel együtt, és ennek kapcsán hívtak meg, hogy tartsak egy előadást. Az előadásom a kortárs mesemondóknak az elődeiről szólt, illetve azokról a személyekről, akik ugyanúgy, mint ők, már egy megváltozott körülmények között meséltek. Ugyanis a valamikori hagyományos mesemondás az nem így történt, ott a közönség és a mesemondó jó ismerte egymást, és ez egy visszatérő, újraismétlődő mesemondás volt, ahol jó ismerték a mesemondó repertoárját és a stílusát. Ugye a mostani mesemondók pedig már színpadon mesélnek, vagy idézőjelben színpadon, és megváltozik a közönség, nem ismeri azt a repertoárt, és azokat a mesemondókat vettem végig, akik valamikor ugyanígy a saját szavaikkal, élőszóval mondták a szóbeliség törvényei szerint el a történeteiket, de már megváltozott körülmények között, mert a hallgatóság, vagy akár a tanulásnak amúgy az már más volt, amilyenek a mostani kortárs mesemondók, és itt tértem ki egy kicsit Benedek Elekre is, ugyanis Benedek Elek itt Kisbacomba, itt ezt meg is erősítették nekem az itteni pedagógusok közül, valaki elmesélte, hogy a a dédanyja mesélte neki, hogy a gyerekeknek mesélt, és tudjuk azt, hogy a köteteinek egy részét gyorsírással jegyezték föl, és hogy ő is érezte ennek az élő szónak az erejét, az élő beszédnek az erejét, és ez feltehetően kihatott arra, hogy milyen stílusa is. Tehát bár ez egy másfajta közlés, mert ő ugye az élő szóból írott szót csinált, és lehetősége volt arra is, hogy ezt lektorálja, átírja, úgyhogy végül is azért más, mint a mostani helyzet, de nem csak ez csak így bevezetésképpen mondtam, mert alapvetően olyanokról beszéltem, mint amilyen Kurcsi Minya magyarói mesemondó volt, vagy Fábián Ágostonné bukovinai székely mesemondó, akik valami módon beépítették, amikor már eltűnt a közönségük, megszokott a hagyományos, akkor megtalálták azokat a formákat, amik lettek könyvtárban, művelődési házban, tévében, rádióban, színpadon, hogy azt a repertoárt, amit ők ismernek, azt tovább éltetni tudják. Ami a Szentgyörgyön látok, ott inkább ugye a gyermekek körében, ahová felnőtteknek is van mesemondás, de nagyon kevesen járunk, de nagyon érdekesek ezek a találkozók, mert visszatérnek gyerekek, és olyan gyerek, aki 4 évesen meg sem mert szólalni, most 6 éves, és önállóan 2 mesét is elmond.
Tehát eddig úgy volt, hogy inkább én mondtam mesét, próbáltam őket egy-egy mondat erejéig megszólaltatni, most megjönnek, és néni, van mesém, és én alig kell megszólaljak. Illetve a végén van Kalós Alapítvány által kiadott ilyen kis memóriakártya, és azt szoktam fejjel lefele fordítva kiosztani, nem kötelező, de aki húz, annak mesélnie kell arról a tárgyról, és egy összefüggő mese legyen, ezért mesefonás ennek a rendezvénynek a neve. Erről tudok sikereket úgymond, nem nagy tömegeket mozgatva, de tudok erről sikereket mondani, hogy egyre jobban és szebben fejezik ki a gyerekek magukat. Ez egy ünnepi alkalom, ugye, amint Biborka elmondta, két kutató meghívottunk is volt a mai napra. Dr. Raffai Judit, aki néprajzkutató, és dr. T. Szabó Levente, aki irodalomtörténész. És a délelőtt folyamán az ő előadásaikat hallgathattuk. Ez egy jeles alkalom a mai. Benedek-Elek azért is központi téma a mai rendezvény kapcsán, mert hogy idén 165 éve született Kisbacomban, és Benedek-Elek azt állítja saját magáról, hogy én csupán a nép mesemondó fia vagyok, köszönöm, hogy hallgatjátok mesemondásomat. Aztán 95 éve annak, hogy Benedek-Elek elhunyt, és 95 évvel ezelőtt, mielőtt kiesik a toll a kezéből, az az utolsó mondata, amit örökérvényű hagyatékként hagy hátra mindannyiunk számára, hogy hogy dolgozzanak. És aztán 55 évvel ezelőtt a család kezdeményezésére megalakul a Benedek-Elek Emlékház, és az 55 éve folyamatosan működik. Úgyhogy ezeket az évfordulókat is idén ünnepeljük, és ezek az évfordulók is tematikailag szervesen kapcsolják Benedek-Eleket a harmadik erdélyi népmesemondó találkozónak a témaköréhez. Én irodalomtörténész vagyok, és ugye nagyjából az 1910-ig, vagy az első világháborúig tartó irodalmi korszakkal foglalkozom, és pontosan emiatt foglalkoztat az, hogy milyen a cimbora előtti Benedek-Elek. Milyen az erdélyi időszak, nagy korszak előtti Benedek-Elek, és hát ez egy nagyon fontos életszakasz az életében. Az 1880-as és 1910-es évek között tucatnyi lapnak nem csak a munkatársa, hanem vagy bedolgozója, újságírója, hanem esetenként főszerkesztője, felelősszerkesztője, vagy tulajdonosa is, mint például az Országvilágnak, tehát nem csak gyereklapoknak dolgozik, egy egészen vagy megdöbbentően széles spektrumát kipróbálja a lapkultúrának. Egyszerre olyan helyzet is van, hogy egyszerre több lapot szerkeszt, működtet, vagy éppenséggel tulajdonol, és ez sok mindent megmagyaráz abból, amiről ma próbáltam mesélni, hogy a 1900-ra gyakorlatilag egy nagyon jól csengő, nagyon ismert, sokak által szeretett, sokak által viszont félelmetesnek tartott irodalmi személyiség, azért, mert hogy egy rendkívül kritikus alkatú, nagyon tudatos irodalmi figura, aki viszont nagyon fontos látni, hogy milyen elvek szerint rendezi, vagy képzeli el az irodalmi élet működését, és ezért ma meg is mutattam néhány olyan fontos lapját, illetve kiadványát, ahol nagyon jól látszik mondjuk az 5-6 fontos elv, ami már a 80-as évektől kezdve végigkíséri az életpályát. Az egyik az oktatás iránt való elkötelezettség, ezen belül az oktatás proletarizálódása, az, hogy a tanítók és tanárok milyen körülmények között tanítanak, megfelelő eszközök vannak-e a kezükben, megfelelő társadalmi megbecsülésnek örvendenek-e. Ez egy visszatérő kérdés például a Benedek-Elek publicisztikában, és van olyan korai regénye, van olyan késői leányregénye, ami egyenesen vagy közvetlen módon erre a kérdésre élesz ki, ezért is van az, hogy és ezt próbáltam megmutatni, ő az egyik első nagyon sikeres leányregényszerző, de egy olyan típusú leányregényt, illetve ifjúsági regényt hoz létre, ami társadalmilag elkötelezett, szociálisan rendkívül érzékeny, és pontosan ezekre
a lecsúszó, proletarizálódó értelmiségi figurákra összpontosít. Például az egyiknek a főhőse egy olyan tanítónő, aki rendkívül tehetséges, nagyon nagy áldozattal jut el addig, hogy elvégezze Kolozsváron vagy kitanuljon, és utána pedig egy olyan szörnyűséges, lepusztult faluba kerül, ahol nem csak családot nem tud alapítani, hanem nincsen mozgástere, nincsen megbecsültsége, és hát nyilván ez egy nagyon rendhagyó leányregény, nagyon szokatlan a korabeli Backfisch regényekhez, vagy a Nogálné-féle nagyon divatos századfordulós leányregényekhez képest is. Ugye a másik fontos elv, ami lehet látni a 80-as évektől ott van Benedeknek a munkásságában és gondolkodásában, pont ez a társadalmi egyenlőtlenségekre való érzékenység, tehát akár egyébként Erdély gazdasági vagy társadalmi leszakadásával, az unióból következő hátrányos helyzetéből fakadó aggodalom, amit nem csak ő, hanem Orbán Balázs és sokan szóvá tesznek, a Magyar Országgyűlésben is az 1870-es évektől kezdődően. Ezt akár irodalmon belül is jól lehet látni, végigköveti. Benedekeleket ugye nem szokás naturalistának gondolni, de hogy jól lehet látni, hogy a magyar irodalomban az 1880-as évek közepén Bródy Sándorék generációja révén berobbanó naturalizmusból elképesztően sokat tanul. Ha megnézzük például az általa szerkesztett Magyar Kritika című nagyon fontos 90-es évekbeli irodalomkritikai lapnak a vezércikkeit, vagy mondjuk tehát, hogy azok nagyon gyakran pontosan ezektől a társadalmi egyenlőtlenségektől, a kiszolgáltatottságról, az elszegényedésről, a szegények fölemelésének, a szegény és tehetséges gyerekek fölpártolásának a nagyon fontos kérdéséről szól. Ugyanakkor ő az egyik első, aki a tanítók és tanárok számára indított szaklapjában nagyon tudatosan és nagyon erősen politizáló módon, elvszerűen megszervezi a tanárok és tanítók mozgalmát, tehát az egyik első, hogy mondjam, idézőleg szakszervezeti mozgalom. Nagyon korszerű, sok tekintetben nagyon modern, nagyon polgári, nagyon tudatos szerző, az elveihez nagyon ragaszkodó személyiségnek látszik itt a 80-as, 90-es, 1900-as évek elején, és hát ennek a jegyében mutattam meg Benedeknek ezeket a korai gyereklapjait is, amikben hát a városi mesé, szegénység meséitől elkezdve nagyon sok olyan rendhagyó megoldása van, amit nem ismerünk, ami nem annyira népszerű, nem kerül bele a gyűjteményekbe, és ami láthatóvá teheti ezt az átjárást a felnőtt, idézőjeles felnőtt lapjai, meg a gyereklapjai között, vagy a gyerekirodalmi, ifjúságirodalmi munkássága és a nem tudom, ilyen kritikusi lapszerkesztői, politikai napilap szerkesztői munkássága között. Ne nézz rám, ne neves, mert megtudják a faluba, hogy szeretsz. Ne nézz rám, ne neves, mert megtudják a faluba, hogy szeretsz. De rám néztél, nevettél, megtudták a faluba, hogy szerettél. De rám néztél, nevettél, megtudták a faluba, hogy szerettél. Ne nézz rám, ne kocogj, mert megtudják a faluba, hogy megcsalsz. Ne nézz rám, ne kocogj, mert megtudják a faluba, hogy megcsalsz. De rám néztél, kacagtál, megtudták a faluba, hogy megcsaltál. De rám néztél, kacagtál, megtudták a faluba, hogy megcsaltál. Ne nézz rám, ne kocsincs, megtudják a faluba, hogy elcsábítsz. Ne nézz rám, ne kocsincs, megtudják a faluba, hogy elcsábítsz.
Hideg Anna mesemondó, népi mesemondó, és a népművészetmestere 2010-ben nyerte el a népművészetmestere címet énekesként és mesemondóként. Anna néni hagyományos módon mesél, ő még hagyományos közösségben organikusan tanulta a meséit annak idején a családban, a mesemondó idős asszonyoktól, a falu közösségben tanult mesét mondani. A mai napon egy könyvbemutatót fogunk tartani, Hideg Anna ördöngösfüzesi meséiről fogunk beszélgetni. Na most a Magyar Zoltán 2005-ben kezdte el gyűjteni a Hideg Anna meséit, és ez a kutatás tovább folyt. Tehát Hideg Anna, miután megjelent 2007-ben az első ördöngösfüzesi mesegyűjtemény, még további meséket is elmondott, akkor már én is elmentem hozzá mesegyűjtőként, és összeállítottunk egy kimondottan gyerekek számára készült népmesegyűjteményt. Ez egy hangzó mellékletes kiadvány volt, Hideg Anna nénit meg is lehetett hallgatni, CD melléklet is volt a könyvhöz. A 2023-ban Budapesten a Balasi Kiadónál megjelent kötet, aminek a bemutatója lesz most tulajdonképpen. Ez a Hideg Anna epikus népköltészeti tudásának az összessége már. Édesanyám, ki a huszárra éne, kinyergeli föl a lovam, ha éne, fölnyergelem a lovamat a sárra, ne kerülöm Erdély ország határa, fölnyergelem a lovamat, helyre a sárga, ne kerülöm Erdély ország határa. A konferencia két szervezője, a Szóperencia Egyesület, illetve a Benedek Emlékház is tagszervezete a Világszárnya Magyar Népmesemondó Szövetségnek, és a szövetség a tagszervezeteivel együtt támogatta őket is, illetve a tekergőket a meseturnéban. Tehát, hogy mi magunk is elindultunk sokan, és hoztuk a meséket, nagyon sok helyen meséltünk mi magunk is, és délután folyamán még egy kicsi beszélgetést is fogok levezetni itt a konferencia keretében. Ha egy kicsit rólam meg a mesemondásról akarok mesélni, akkor kicsit több mint 10 esztendeje kezdtem el mesélni, feleségem inspirált arra, hogy elmenjek mesemondó tanfolyamra. Rögtön ezután én azért a népművészetben néptánccal foglalkoztam már korábban is. Vőfékedtem, és feleségem ennek kapcsán mondta azt, hogy hát akkor a számat tudom járatni közösségben, akkor próbáljam ki a mesemondást. És azután, hogy ez igazándiból elindult, viszonylag hamar megálmodtuk azt, hogy csináljunk egy olyan folklórfesztivált, ami a népmese köré szerveződik. Ez a 7-7-60 népmese fesztivál. És ez az a fesztivál, amely köré igazándiból összegyűltek annak idején azok a szereplők is, akik ma is itt vannak, és a Világszárnya Magyar Népmesemondó Szövetséget megalakították. Próbáljuk segíteni a tagszervezeteket, tehát hogy nekem, mint elnöknek úgy érzem, az egyik fontos feladatom, és az elnökségnek az egyik fontos feladata az azt a lobby tevékenységet is véghez vinni, az érdekképviseletet, az, hogy a folklór elemek között megjelenjen a népmese, folklórfesztiválokon megjelenjenek a mesemondók, és hogy minél több ember és gyerek hallhasson népmesét. A Világszárnya tagszervezete az ugye másfél éve alakult, akkor 4 alapítóval, ami mára már 13-má duzzadt, aminek nagyon-nagyon örülünk. Ugye vannak tagszervezeteink Kis-Magyarországról, Felvidékről, Délvidékről és Erdélyből is, és úgy érezzük, hogy nagyon fontos szerepünk van abban, hogy minél több emberhez, gyerekhez jussanak el a népmesék, jusson el az élő szavas mesemondás, és halljanak élő szóban népmesét. Valamikor réges-régen halljátok-e, mikor Jézus Szent Péter a földet járta, minden faluba, városba hirdette az igét. Emberek körülvették állandóan, etették őket. Néha össze is vesztek, hogy hova menjenek. Így, ahogy ballattak mindenfele, egyszer beértek egy ilyen nagy városba. Ott meg éppen piac volt. Mondja Jézus, Péter, gyere nézzük már meg az embereket a piacon.
És akkor mentek be fel a piacra. Hogy beértek, meglátták, hogy az emberek pakolták a szekére föl a zsákokat. Csak ilyen kicsiket zsákokat. Ránéz Péter, azt mondja, na Péter, látod-e? Hát ezek az embereknek nincs erejük. Hát az így van, mondja Péter, ezeknek az embereknek nincs erejük. Na, várj egy kicsit, elmegyek, szólnak az atyának, hogy hát valamit elfelejtett. Tehát úgy volt, ugye, meg voltak egyezve abban a régi világban, hogy ha valami baj van, fiam, azt mondja az atya, akkor gyere, szólja is és segítek. Hát tényleg úgy volt. Kiment oda falu mellé, kicsit ombocskára felállt és fölszólt, hogy atyám. Elsőre nem hallotta meg, akkor erősebben szólt, hogy atyám. Beszólt, mi baj van, fiam, valami bajod van? Nekem nincs, de az embereknek igen. Mi van az emberekkel? Hát uram, azt mondja, hát ezeknek az embereknek nincs erejük. Nincs erejük. Hát lehet, hogy elfelejtettem, azt mondja már, amikor olyan sok mindent teremtettem, hát ezt elfelejtettem. Ne törődj vele, látom, ott van melletted a kurdi, azt mondja, ezt megpakolom én erővel, azt vidd be oda a piacra, azt szét köztük. Hát úgy jó, tényleg. Nem telt el 3 szempillantás, a kordi tele volt rakva erővel. Jézus visszament, fogta a villát, próbálta így hagyigálni, de hát kicsúszott közület. Akkor mondta, hogy emberek, hát gyertek, azt hogy asszátok? Na, ha láttatok volna tölekedés. Jaj, volt ott olyan tölekedés. Hát ugye voltak ilyen hosszú combú emberek, voltak másfajta emberek, hát azokat ugye szorították hátra az erősebbek. Azóta is úgy van mai napig, hogy egyik ember erősebb, a másik gyengébb. Hát így. Az asszonyok mindig jól ültek egy rakásba, nézték azt az egész dolgot. Szóval köztük egy ilyen cserpés asszony, azt mondja a többieknek, halljátok el, nekünk nem járna ebből az erőből, mi nem dolgozunk. Hát ott a többiek hát dehogy nem dolgozunk. Addig bocsogtak, míg Jézus felfigyelt rájuk. Azt az a cserpés mindjárt oda szólt. Jézus azt mondja, nekünk nem járna abból az erőből, mi nem dolgozunk. De Jézus járna nektek is, de hát azt mondja, mert elfogyott, de még van ott az oldalán, meg a sarkokban, azt mondja, gyertek, hogy szedjétek. Hát úgy volt, oda mentek az asszonyok, ki körömmel kapargálta, ki kézzel szedegette, de a legtöbbje a nyelvét használt, azt gyalogatott délul az erőt. Hát ugye az emberek végeztek, elmentek, azt várták, hogy mentek az emberek, azt készítik a vacsorát nekik az asszonyok, de az asszonyok sehol nem volt. Na ennek a cserpés asszonynak az ura is ott ült az asztalon, azt várta a vacsorát, de nem volt. Amikor hazament a felesége, mindjárt neki támadt. A fene vitt volna, hát óta ilyen sokáig, vacsora meg semmi. Az asszony ránézett, ide tette így a kezét. Csak annyit mondta, no ide figyelj te ember. Hát rendben, hogy a te erődet a Jóisten ide rakta, de nekünk asszonyoknak az erőt ide tette. Ne. De én ha kinyitom a számot, akkor te hallgass, mert abból nagyon nagy baj lesz. Abból nem lesz neked öröm. Tehát azóta is így van, hogy az asszony kinyitja a száját, legtöbbször bizony az ember hallgat. Mert nem így.